Neked is volt már olyan vendéged, akinek kerek volt a szeme, vagy esetleg nagy kidüledő szemei voltak, és te nem tudtad, hogy mit kezdj vele? Akkor most elmagyarázom, hogy hogyan tudunk javítani nagy kerek vagy kidüledő szemeket. A kidüledő és kerek szemeket ugyanazzal a stylingolással építjük fel, tehát ugyanazokat az íveket, méreteket használjuk. Mire figyeljetek oda először is? Soha ne használjatok túl hosszú méreteket. A túl hosszúnak számít már a 11-es méret is, mert az is meg fogja nagyítani még jobban a szemet, és nekünk egy ilyen kerek vagy nagy szemformánál pont az a célunk, hogy inkább nyújtsuk a szemformát a halánték felé, és ne nyissuk vagy kerekítsük még jobban. Soha ne használjatok íves pillákat, se CC, se D ívet. Én az M ívet sem ajánlom, de ugye már egyszer elmagyaráztam, hogy az M ív különböző márkáknál teljesen eltérő, tehát nálunk az M ív az tényleg egy ilyen tört ív, aminek kellene, hogy legyen, de a legtöbb márkának az M íve az így néz ki, ami egy L ív és nem M. Tehát ha laposabb M-évekkel dolgoztok, akkor lehet a személyre M-évből felépíteni a stylingot, viszont mindig figyeljetek, hogy ne legyen túl íves a pilla. Amit most itt mutatok nektek, ez egy tényleg nyújtó styling. Itt, hogyha egy picikét használtok, mondjuk 11-es méretet, az nem lesz probléma, mert csak egy pár szál fog belekerülni. Ez egy vett pilla, amit csak félig építettem fel. Már láthattátok nálam itt a munkáim között, tehát ezzel csak az volt a célom, hogy tényleg ide megnyújtsam a tekintetet, és így, hogyha elszórva raktok egy-egy 11-es méretet, az még nem okoz problémát, tehát nem lesz még jobban kidülledő vagy nagy szemformája tőle, mert belül viszont már nincsenek pillák, tehát a hangsúlyt az ide a szélére fogjuk helyezni. Ugyanannak a modellnek itt most mutatok még egy munkát. Itt 11 volt a leghosszabb méret, de szép lett maga a styling, viszont ezzel már elértem azt, hogy egy kicsit még jobban kiemeljem a szemeit, mivel hosszabb a méret. Viszont mindjárt mutatok egy másik munkát szintén ennek a modellnek, aminél csak 10 milli volt a leghosszabb méretem, és szerintem a sokkal szebb lett. Itt pedig láthatjátok ugyanannak a modellnek a C ívből megépített pilláját, ahol csak 10 milli volt a leghosszabb méretem. Kíváncsi vagyok, hogy nektek még tetszett a legjobban, úgyhogy írjátok meg itt kommentben, és döntsük el együtt, hogy szerintünk még a legszebb. Természetesen, hogyha a vendég ragaszkodik hozzá, hogy ő hosszabbat szeretne, akkor nyugodtan megépíthetitek, hogyha a saját szempillája is elbírja ezt a méretet. Tehát ez nem kikötés, hogy csak szigorúan 10 millit lehet építeni, de szerintem sokkal előnyösebb lesz egy ilyen styling, és semmiképp ne használjátok íves pillát, vagy nagyon hosszú méreteket. Tehát a leghosszabb, nagyon-nagyon maximum 11 milli, attól hosszabbat semmiképp ne használjátok, és mindig nyújtjuk a tekinteteket. Itt a képeken is láthattátok, hogy mindig az iris után helyeztem a hosszú méreteket, tehát az iris fölött nem építünk hosszú méreteket, és hosszú méretnek számít már a 8-as méret is, mert azzal még jobban kiemeljük a szemzugban majd a szemüket.